Csá! Mindenki elnyom! Sziasztok! Hello! Mi újság? Ja, mi olyan vicces? Ilyen vicces! Én? Halljátok? Azért jöttem fel... Csá! Mi ez a fal? Visszahallom magam. Hello? Akkora a pöcsöd? Vagy... Wie viel Flasche Bier hast du schon trinken? Hanoi, also weißt, wir kommen ja alle aus dem Ländle, kommen ja alle Ich habe gedacht, bestimmt schon 10. Na jo, nein, guck jetzt da. Geizwasser trinken wir, Geizwasser. Ah, okay. És nem hall. Ciao. Semmi hallod. Veled? Most jöttem fociból. Tényleg? Hány gólt rúgtál? Lőttem egy Mester 3-as. Ne örülj már meg, tényleg. Mert ez a Mester 3-as táncra magyar, szóljon az ének és zengjen a dal. Azért jöttem fel csetrületre, mert közölni akarom így a, tudod, így a magyarokkal, mert ugye magyarok vagyunk, csak én ugye németben lakok. Közölni akarom így a magyarokkal, hogy amúgy idén viccen kívül megyek az X-faktorba, hallod? Tényleg? Haha. Nekem? De a németből vagy a magyarban? A magyarba, ha hazajövök. Komolyan? Haha. Hazajövök, mondom. Én az egyik ismerősömet beneveztem, és pont holnap megyünk castingra. 23-án oda az RTL székházba. Na, az is jó. De a Campona mellé. Akkor majd lehet összefutunk nyáron ott a válogatásban. Hát, ki tudja, reméljük beválogattak minket. It's my life. Jó játszol, haver. És elnyom. Ha meg matyizik. Hello. Mindenki elnyom. Mindenki elnyom. Mindenki elnyom a TS-ről. Vagy mi ez a chat alternatívról. Csácsú, mit se alszol? It's my life. Hallod, melyik az X-faktorba? Jó, mi? Szinte csak magamba beszélgetek. Iván! Hello, szia! Mi újság? Minden rendben? Mik azok a plusz állatok? Hello, car, baby, de miért nyomsz el? Mindenki elnyom, mindenki elnyom. Az elnyomás alatt éltem testvére. Sziasztok! Hello! Hello! Hello, mi újság? Semmi, veled? Ó, nincsen semmi, képzeljétek, mindenki elnyom a chat alternatívról, hihetetlen. A köcsögök. Micsoda? A köcsögök. Ja, meg a pöcsüket is verik így, nie. Na, nem azt tudom. Ja, mit csináltok chatrülettel? Chat alternatív. Unatkozunk. Hát én meg egy nagyon fontos célra jöttem fel ide a chatrületre. Ja. Képzeljétek el, azért jöttem fel, hogy közöljem így a magyarokkal, mert magyarok vagyunk, hogy hát én idén jelentkezni fogok az X-faktorba. Komolyan mondom. Komolyan. Énekelsz? Tudod énekel? Hát mit énekeljek, mit szeretnél? Tudsz énekelni? Aha, meghallgatod? Akkor nem tudja senki. Azt ismered? Sajnos nem ismerem, mert én se tudom. Ja. Ha senki nem tudja, akkor én se tudom. Chris Bone. Chris Bone? Nem. Ki az ott a háttérbe, csókolom. Nem borotválkoztam, még nagyon borostás vagyok, ezért elnézést kérek. Ide is mentek el élőbe? Hát, nem tudjuk még. Jegyet kell venni, de szép az a kutya. Ja. Nekem német juhászom volt, csak elszaladt világgá. Egyszer öntöttem a tájába Red Bullt, a szaladt egész este. Jaj. Red Bullt, meg házi pálinkát is. Most vanyított. Énekelt. A kutya. A kutyáknak is lenne egy X-faktor. Vagy mit tudom én. Játszol a Counter-Strike-ot? Játszol, de mennyi takonypócot kiégettem, hallod? Felvettem őket a gecibe, ott sírtak.
Akkor te most Németországban vagy? Igen, német vagyok. Az X-Faktorra hazamegyek. Muszáj. Hát találkoztam már, halljátok? Itt alternatívan találkoztam már olyanokkal, akik szintén mennek. Azt mondják, hogy majd nyáron jó van összeveredni ott, ahol beválogatják az embereket. Igen. Ja. Lesz egy ilyen kígyózó sorszot fog állni a végén. Csak ugyebár nem mindenki tudja ezt a türelmet várni például. Lehet, hogy te is például most ezt a türelmet most végig tudod küzdeni például. Érted? Persze, hát ez... Van ott ugye a zsűrik előtt egy előzsűri, az ugye meghallgat kamerán kívül, szóval nem jó, akkor azt mondják, hogy hát choose the bike.